fesztiválunkon. Különösen titeket gyerekek, hiszen értetek van ugye ez a délután. Ti már nagyon-nagyon régóta izgalommal készülöttök erre a napra, hogy egy picit felelevenítsük azt a régi hagyományt, hogy a táncunkkal, jelmezünkkel elüsszük a teret, és ide csalogassuk egy kicsikét a tavaszt. Hát ahogy a mínuszokat elnézem, én azt hiszem rá is fér az időjárásra egy kis segítség. Úgyhogy arra kérlek benneteket, hogy nagyon-nagyon vidámak legyetek egész délután, jó? Nagyon sok szeretettel köszöntöm a kedves szülőket. Köszönjük, hogy segítettek a sok szép jelmez elkészítésében, beszerzésében, és köszönjük, hogy megvásárolták a jegyeket, és ezzel támogatták a diák önkormányzatunkat. A jegyek árából vettük a sok szép ajándékot, remélem, hogy majd elnyeri a gyerekek tetszését. És nagyon sok szeretettel köszöntöm a zsűri tagjait, akinek nem lesz könnyű dolga, mert látom, hogy személyszerű jelmezekbe vagytok, és nekik el kéne dönteni, hogy ki lesz az első helyezett, a második, a harmadik, meg a negyedik helyezett. Úgyhogy nagy tapssal biztassuk őket, hogy helyesen döntsenek, jó? Egy nagy tapssal. Jó, köszönöm. És akkor szeretettel bemutatom őket, Gáspár Erzsike tanárnéni, általános igazgató helyettes néni. Kovács Laci bácsi, a szülői munkaközösség vezetője. Somogyi Petra, ő pedig a diáktanács vezetője. Köszönjük szépen a munkájukat, és jó munkát kívánunk nekik. Most pedig csak annyi dolgom van már, mielőtt Márti Kalénak átadom a mikrofont, mert ő fog benneteket majd bemutatni, a jelmezeseket, hogy Bári Csikével együtt megnyissuk a farsangunkat. Elegünk van már a télből, hóból, fagyból, hideg szélből. Jöttünk vígan maskarában, télbosszantó maszkabálba. Szóljon zene síppal dobba, fusson a tél vándorbotta. Jöjjön tavasz hívószóra, házunk előtt nyíljon rózsa. Aki itt van, mind arra vár, kezdődjék már a karnevál. És akkor ne is húzzuk tovább az időt, hiszen az elsősök már felültek a színpadra, és nagyon várják, hogy bemutatkozhassanak nektek is, meg a kedves... bolyongtak a tengeren, és egy lakatlan szigetre vetődtek. Kíváncsiak vagyunk, hogy ezen a szigeten vajon hogy boldogultak a tengerészek. What will we do with the drunken sailor? What will we do with the drunken sailor? What will we do with the drunken sailor early in the morning? Way hey, up sure blazes, way hey, up sure blazes, way hey, up sure blazes early in the morning. Shave his belly with a rusty razor, shave his belly with a rusty razor, shave his belly with a rusty razor early in the morning. Way hey, up sure rises, way hey, up sure rises, way hey, up sure rises early in the morning. We'll got him in a longboat till he's
feltalálták magukat, meg minden esetre jó kedvet azt tudtak csinálni. Ezzel gyerekek a jelmezes felvonulás befejeződött. Én kívánok nektek, meg a többi tanárnéni is, az est hátralévő részében nagyon-nagyon jó kedvet az osztályotokban, és jó szórakozást, és a tanítónénikkel együtt most visszavonultok az osztályba, amíg a zsűri eldönti, hogy ki milyen helyezést ért el. Majd a hangos bemondón keresztül fogjátok hallani a sorszámotokat.